Williams Televízió. Köszöntöm kedves nézőinket! Önök a Williams Televízió március 24-i híradóját látják, Antal Beáta vagyok. Nézzük híreinket röviden. Óvodai beiratkozási időpontok Üllőn. A Humán Szolgáltató Központ 5 óvodájában április 26-án lehet beiratni a gyermekeket. Célegyenesben a gyáli védőnői épület. Hamarosan elkezdődik a védőnői épület műszaki átadása. Új átkelő gyálom. Régi közlekedési probléma oldódik meg gyálon a Körösi úton. Jól teljesített a Péceli város üzemeltetés. A Pécel üzemeltető Kft. Szolgáltatásai a télen kiválóan vizsgáztak. Iskola kezdés előtt. Mindenki akkor menjen iskolába, amikor arra éretté válik. Játszóteret szeretnének Maglódon. A Maglódi általános iskolában új játszóteret szeretnének építeni. Ulti Parti Maglódon. A kártyaverseny ötlete a helyi nyugdíjas egyesülettől származott. Sportcsarnok épül Monoron. A közbeszerzés lezárult, a kivitelezési szerződést aláírták, és a munkaterületet is átadták. Monori katasztrófavédők. Jól megfelelt minősítést kaptak a monori lánglovagok. Ecser bemutatkozik. Az egykor szlovák ajkú Ecser dinamikusan fejlődő alvó település. Az elmúlt időszakban nagy problémát okoztak a szennyvíz csatornákba engedett különböző eredetű hulladékok, valamint a városi kül- és bertelőteken kiemelten az Ócsai út mellett fellelhető, szatyrokba kötött azonosíthatatlan kommunális hulladékok, PET-palackok és csomagolópapírok. A hatósági iroda vezetőtől megtudtuk, hogy aki nem tartja be a rendszabályokat, közigazgatási bírságra számíthat. Lakosaink is nap mint nap tapasztalhatják, hogy Üllő belterülete is, és sajnos a külterülete is rendkívül szennyezett hulladékkal, szeméttel. Bármerre járunk a városban, szinte mindenhol találhatunk az utak mentén, az árkokban, mindenféle csomagolóanyagot, akár szatyrokban azonosíthatatlan kommunális hulladékot. Legszennyezettebb véleményem szerint az Ócsai út menti árok területe szinte végig. Feltételezhetően a településünkön áthaladó autókból dobálják ki eléggé kulturálatlanul a szemetet és a mindenféle göngyöleget. Nagyon régóta próbálunk ezen a helyzeten változtatni. Nagyon sok újságcikk született, számtalanszor felhívtuk a lakók figyelmét arra, hogy próbáljunk ezen változtatni, de sajnos nagyon lassan halad ez a folyamat. Most, hogy itt van végre a tavasz, a jó idő, elolvadt a hó, elment a hideg, most különösen szembetűnő, hogy mennyi szemét halmozódott fel, akár a tél folyamán, ezeken a területeken. Tudjuk, hogy nagyon sokszor nem a lakók szennyezik a saját környezetüket, tehát akár a saját házuk előtti árkot vagy utcakaszt, hanem más arra haladó személyek, de sajnos a rendeletünk értelmében minden lakó köteles a saját lakóháza környezetét rendben tartani, tisztán tartani. Jobb híján a lakókat tudjuk felszólítani arra, hogy tegyenek ennek a kötelezettségüknek eleget, és nem csak azért, mert rendeletben előírt kötelezettség, hanem a saját jóérzésük miatt is. A közterület felügyelőnk a következő napokban, hetekben járni fogja a várost, személyesen vagy írásban felszólítást, felhívásokat fog kibocsátani, és ahol nem változik a helyzet, és nem együttműködőek ennek hatására, ott akár szankcionálásra is sort kell kerítenünk. Milyen bírságra számíthat az, aki nem tesz eleget az önkormányzat rendeletének, illetve felszólításának? Közigazgatási bírságolásra van lehetőség, ahol természetesen figyelembe kell vennünk a cselekmény súlyát, vagy a jogsértés súlyát, és az elkövető, a szabálysértő, vagy a jogsértőnek a körülményeit, anyagi helyzetét is. Tehát itt egy rugalmas lehetőségről van szó. Nem az a cél, soha nem az a cél, hogy valakit ellehetetlenítsünk, vagy anyagilag
anyagilag olyan mértékben sújtsuk, hogy az komoly akár létfenntartási gondot is okozzon, hanem a célunk az, hogy tisztább és kultúráltabb településen élhessünk. Üllőváros önkormányzatának Oktatási, Közművelődési, Sport és Ifjúsági Bizottsága meghatározta a következő nevelési évre vonatkozó óvodai beiratási időpontját. A Humán Szolgáltató Központ intézményeiként működő 5 óvodában április 26-án 8 és 18 óra között lehet beiratni az óvodáskorú gyermekeket. A feltételekről és a beiratáshoz szükséges okmányokról a Bóbita óvoda vezetője tájékoztat. Beiratkozás lesz április 26-án lesz városunkban, 8 és 18 óra között, ez egy szerdai nap, illetve pótbeiratás az pedig május 3-án, 8 és 12 óra között. Apa az óvodába írassák be a gyermeket, a szülők, amelyik óvodába szeretnék, hogy járjon a gyerek, és lehetőleg, illetve biztosan csak egy óvodába. Ha mégsem a saját körzetébe íratja be, és oda kell mégis vinnie, azt majd a felvételi bizottság tájékoztatása után meg fogja tudni a szülő, tehát nem kell körbejárni mind az 5 óvodát, hogy beírassuk a gyereket, mert úgyis kiszűrjük, hogyha ez megtörténik. A napraforgó tagóvodának most a beiratkozása a Baba Rózsa bölcsödében lesz, mivel ugye az épület felújítás alatt áll. A gyerekeket, azokat a gyerekeket kell beiratni, akik 1900, tehát ez év augusztus 31-ig betöltik a 3 évet. A 3 évet december 31, szeptember 1 és december 31 között töltőknek nem kötelező az óvoda, ők nekik jövő évtől lesz kötelező. Azt említi, kötelező, akkor milyen esetben lehet felmentést kérni, illetve ezt hol lehet kezdeményezni? Felmentést azoknak a gyerekeknek, akik augusztus 31-ig a 3 évet betöltik, a jegyző felé kell benyújtani egy kérelmet, megindokolni. Ez lehet egészségügyi, családi és minden egyéb probléma, ami miatt kérik a felmentését a gyereknek, és az óvodába járás alól ezt a jegyző adja meg. Akik viszont szeptember és december között születtek, és nem szeretnék a gyereket óvodába hordani, ők nekik nem kell eljönni beiratni, és akkor megoldódott a probléma. Ha mégis beiratkoznak, és útközben derül ki, hogy valami miatt mégis otthon szeretnék tartani, akkor viszont a HSK igazgatójához kell benyújtani a kérelmet, hogy mentse fel a gyereket az óvodába járós kötelezettsége alól. Milyen okmányokkal érdemes érkezni a beiratkozáshoz? Mik azok a dokumentumok, amit feltétlenül szükséges hozni április 26-án, illetve május 3-án? Mindenképpen kellene a gyerek a beiratkozáshoz, az nagyon jó dolog, hogyha ott van. Sajnos sokan úgy gondolják, hogy csak a papírokkal jönnek, és jó lenne, hogyha a szülő jönne a gyerekkel. Tudom, hogy sok esetben ez azért problémát okoz, hogy el kell kérezkedni a munkahelyről, tehát az okmányok, amiket kell hozni, a születési anyakönyvi kivonat, a gyermek lakcím és tajkártyája, illetve a szülők, legalábbis az egyik szülő lakcímkártyája, ami Üllőre szól, mert ugye felvételi körzethatárunk a nagy, az Üllő területe. Még azt a papírt, amit szintén el szoktak felejteni, ha valamelyik gyermek, kisgyerek korai fejlesztésre szorult, és ott kapott megfelelő papírokat, vizsgálati eredményeket, azokat nagyon szépen kérjük szintén behozni az óvodákba. Van nekem már előzetes információk, hogy megtörtént-e Üllőn már a baby boom, tehát várható-e nagy jelentkezési hullám, vagy pedig tudnak fogadni minden szülőt, illetve minden gyermeket? Jelenleg megkaptuk a kimutatást a gyerekekről, hogy körülbelül hány 3 éves gyerek várható. Én úgy érzem, bár még nem vetettük össze mind az 5 óvoda vezetőjével, hogy nagy boom nem várható még, de azért szépen leszünk, és hát nagyon fog segíteni nekünk valószínűleg, hogy talán el fog készülni a csicsergő óvodába a 2+ csoportszoba, ami azért a terheket csökkenteni, ami nagyon jó lenne, mert azért egy egészséges 20-25-ös létszám sokkal pozitívabb ezekben a kis termekben, mint egy 25-30 fővel működő óvodai csoport. Az Üllői Önkormányzat szakbizottsága arról is döntött, hogy nyáron július 17 és 28 között a Gyöngyvirág és a Pikpang, július 31 és szeptember 1 között a Csicsergő, augusztus 7-től 20-ig a Bóbita és a Napraforgó óvoda tart zárva. A Baba Rózsa bölcsőde pedig augusztus 7-től 27-ig a kötelező karbantartás miatt nem fogad gyermekeket. Érdemes minél hamarabb megtervezni a nyári szabadságolást, a nyári napközés táborokba történő jelentkezést, mert hamarosan betelnek a létszámok, tudtuk meg a július-augusztusra szervezett nyári programokkal kapcsolatban a Humán Szolgáltató Központban.
A tábor az több hétig fog tartani idén is. Július 3-ával kezdünk, és augusztus 18-áig folyamatosan lehet hozni a gyermekeket, illetve jelentkezni is folyamatosan lehet. Bár tényleg nagyon végesek a befogadó kapacitások, úgyhogy félig már be is telt, úgyhogy én is azt kérem a szülőktől, hogy gondolják át a nyári szabadságot, és minél gyorsabban jelentkezzenek, mert fogynak a helyek. Jók az információink? Tényleg vannak nagyon előrelátó szülők, családok, akik már decemberben adták a jelentkezésüket? Igen, igen, jó. Ez is azt jelzi, igen, hogy viszonylag kevés a hely, erre nem tudunk mit csinálni, és hogy időben kell elkezdeni jelentkezéseket, mert ez is azért van, mert tavaly is voltak, akik nem tudtak bejutni. Milyen programokkal várják majd a gyerekeket? Mindent, amit hagyományosan csinálunk, idén is fogunk, tehát kirándultatni fogjuk a gyerekeket, kézműveskedni fogunk. A napközinek megint összeáll egy tematikája, aminek a mentén a foglalkozások történnek. A konkrétumokról még nem tudok beszélni, mert szervezés alatt vannak a programok. Az étkezéssel kapcsolatban is fontos információ, hogy a rászorultaknak ingyenes, ugye, továbbra is? Természetesen az előző évekhez hasonlóan ugyanez az idén is áll, hogy aki rászoruló, rendszeres gyermekvédelmi kedvezményezett, nagycsaládos kedvezménnyel, illetve ingyenesen tudnak étkezni. Maga a napközi is ingyenes. Aki nem rászoruló, annak az étkezési térítési díjat kell csak fizetni nálunk. Mennyi szabad helyük van még, és mit ajánl azoknak a szülőknek, akik még gondolkodnak? Hát, hogy minél gyorsabban nyújtsák be jelentkezéseket. Vannak még szabad helyeink, az első 3 hét az már teljesen betelt, de 10-15 gyermeket még tudunk fogadni a többi hetekre. Szeptemberben kezdték el a Gyáli Védőnői Szolgálat új épületének kivitelező munkáit a Hidi Top Kft. Munkatársai, március végén pedig már arra készülnek, hogy átadhassák rendeltetésszerű használatra a védőnőknek, illetve a kismamáknak. Minimális feladatok vannak már hátra, szinte már csak a takarítás, meg egy pici van még hátra a térkövezésből, és már most már lassan költözhetnek a védőnök vissza a szép új épületbe. Nagyon örülünk, hogy egy ilyen gyönyörű épületet megépítettünk a városnak, és reméljük, hogy sok embernek az örömére lesz ez a gyönyörű épület. Szeptemberben kezdték el ugye a kivitelezői munkálatokat, volt-e valamilyen akadályozó tény ez az elmúlt fél évben? Hát nagyon nehéz telünk volt, ez a mínusz 10 fok, ez borzasztóan megnehezítette a munkánkat, de szerencsére időben be tudtuk zárni az épületet, és így azért tudtunk haladni. A város első embere szerint április-májusban már az új 260 négyzetméteres modern napkollektorokkal is felszerelt épületben fogadhatják a kismamákat és az újszülötteket a védőnők. Megkezdődött a műszaki átadás, ami március 31-éig le is zajlik. Apró hibák még vannak, természetesen egy ekkora építkezésnél ezek vannak. A befejező fázisokon dolgoznak a kivitelezők, és azt gondolom, hogy a kemény tél ellenére tudták a határidőt tartani. Ez egy nagyon szép és jó eredmény. A kerítésépítés van még hátra, ami egy plusz vállalás, hiszen a kerítés az nem volt az eredeti árban. Ezzel együtt én nekem az a véleményem, hogy április végén teljesen lakható lesz az épület, be lesz rendezve, meg lesz a kerítése, a parkosítás teljes egészében, és májusban valamikor a nagy érdemű is birtokba veti az épületet. 260 négyzetméter, igazán nyugodtan mondhatjuk, hogy modern infrastruktúra, napkollektorokkal felszerelve, világos épület, mi kell még más? Jöhet a munka? Nem, hát sok gyermek, mert ide ők fognak járni, meg terhes anyuka, hát de gyálon ebben nincsen hiba, vagy nincsen probléma, hiszen éves szinten 260-270 gyermek szokott megszületni, és hát éppen ezért a védőnői hálózatra nagy szükség van, nagyon régóta van gyálon, úgyhogy én azt hiszem, hogy méltó körülmények közé is kerül most már, a védőnői hálózat nem költözködik ide-oda, romosabbnál romosabb épületekbe, túlzsúfolt helységekbe. Azt gondolom, itt mindenki fog teret kapni, és hát az is egy nagy probléma volt, hogy az iratokat, az egészségügyi intézmény iratait, a házi orvosokért, a fogorvosokért, a szakorvosi rendelőknek az iratait, a védőnői iratokat hol tároljuk. Ez is megoldódni látszik, ennek az épületnek a teljes felső szintje, tehát a tetőtere teljes egészében egy irattár lesz, úgyhogy az is korszerűen és normálisan el lesz tárolva. A múlt héten rendkívüli testületi ülést tartott Gyáváros képviselőtestülete.
Ezen a többi között arról határoztak, hogy a város a testvérvárosi kapcsolatok eredményességének előmozdítása érdekében csatlakozik a Bethlen Gábor Alapítvány pályázatához. Emellett a korábbi bölcsődevezetői pályázat eredménytelensége miatt új felhívást is közzétettek. Ez a harmadik év, hogy folyamatosan pályázunk a Bethlen Gábor Alapítványhoz. Itt arra kérünk támogatást, hogy a testvértelepülésünkkel való közös kapcsolattartást, közös programoknak a megvalósítását tudjuk finanszírozni. Most írták ki a pályázatot, és a képviselőtestület egyhangúan döntött az mellett, hogy újra csatlakozunk a pályázathoz, és pályázunk. Ha már testvértelepülést említett, érdemes megtudni, hogy lesz-e ilyen idén közös programjuk? Lesz közös programunk, hiszen idén 20 éves a városunk, és a Várossávlatásunk 20. évfordulójára Kibért települést hivatalosan is meghívtuk, ők elfogadták a meghívást, úgyhogy jelen lesznek az ünnepség sorozat egy részén. Nemrégiben kiírták a bölcsőde vezetői pályázatot is, ezzel mi a helyzet? Kiírtuk a bölcsődevezetői pályázatot, sajnos az történt, hogy érvényes pályázat nem érkezett a kiírásra, úgyhogy a képviselőtestület eredménytelennek nyilvánította a pályázatot, és ezzel egy időben új pályázati felhívást tett közzé, ami a napokban már megjelent a hivatalos oldalunkon és a közigazgatási oldalon is. Régi probléma oldódik meg Gyálon, a Körösi úton, az egyik kereskedelmi áruházlánc egységénél, ahol már évek óta igényelték a közlekedők a gyalogátkelőhely kiépítését. Nagyon jó ötlet megtartom. Úgyhogy ma régen ezt kellett volna csinálni, amikor először elkezdték megcsinálni ezt a szigetet. Miért van szükség erre ön szerint? Szerintem a túloldalról elég veszélyesen jöttek át a gyalogosok. Tehát szinte ugye nem volt gyalogátkelőhely, ezért az útesten kellett nekik, így is azon közlekednek, de a gyalogát kellene mégis biztonságosabb közlekedni. A polgármester azt mondja, hogy a forgalmas csomópont közelében a gyalogátkelőhely minden bizonnyal csökkenti majd a baleset veszélyt. Már tavaly megkötöttük a kivitelezővel a szerződést, csak sajnos belecsúsztunk a télbe, és március 15-e előtt a közúton nem lehet dolgozni. Többen kérdezték, amikor itt március 15-e előtt leálltak a munkák, hogy mi történt, miért nem folytatódik. Hát ennek ez volt az oka, itt a vasúti átkelő hamarabb elkészült, mint hogy a közúton lehetett dolgozni. Március 15-e után el is kezdtek dolgozni itt a kivitelezők, és elméletileg a héten átadásra is kerül a gyalogátkelőhely, úgy, ahogy kell, szabályosan és a terveknek megfelelően. Régi probléma oldódik meg ezzel? Igen, én azt gondolom, amióta a Penny itt van, azóta ugye a túloldalról itt minden irányból mindenhogy keltek át az emberek, és igény volt a zebrára. Hát meglátjuk, hogy most ez a zebra hogy fogja kiszolgálni az igényeket, hiszen el kell sétálni a zebráig, és nem lehet torony iránt menni, ahogy megszokták az emberek, mert nem volt zebra. Most van, itt biztonságosan át lehet kelni. Innentől kezdve mindenkinek a saját felelőssége, illetve saját érdeke, hogy a zebrát használja, vagy másút kell át majd az úton. A Pécel üzemeltető Kft. Szolgáltatásai a télen kiválóan vizsgáztak. Az intézményeket kellőképpen ellátták szóróanyaggal, az utak kezelését is gond nélkül megoldották, de még a környező településeken is tudtak segíteni. A cégvezető a közmunkaprogram és a Pécel Kft. Feladatainak összeillesztéséről is beszélt kameránk előtt. Én úgy gondolom, hogy a telet mi nagyon jól zártuk. Jó felkészülten, a csapat az kiválóan vizsgázott, szinte azt lehet mondani, hogy 0-24 órában szolgáltatást azt biztosítottuk. Olyan szintre tudtuk emelni ezt a szolgáltatási lépéseket, hogy még a környékbeli városokba, ugye itt a környező településekben is tudtunk segíteni. Úgy látszik, mi jobban fel voltunk készülve. Az intézményeket is elláttuk szóróanyaggal, ott is a sikosságmentesítés volt a legnagyobb fejtörés, helyi buszmegállóknak és a BKV buszmegállóknak a sikosságmentesítését, elláttuk az orvosi környezetét, tehát hogy az utak 100%-osan biztosan le voltak kezelve, tehát ezzel nem volt problémánk így télen. Vasfogát megmutatta a tél, nagy jégpáncél alakult ki, ami az aszfaltnak nem tett jót. Pontosan, és ez szerintem most már ez ilyen tradicionálisan a problémák, vagy inkább nem problémák, hanem a feladatok megoldása közé terelődik, de én úgy gondolom ez országos szintű. Az aszfalt útban elég nagy károkat okozott, ha hirtelen jött olvadás is. 1000 négyzetméternyi kátyú alakult ki, vagy kezdetleges kátyú. Nyilván ilyenkor a lakosság azt kéri az helyi önkormányzattól és a Pécel Kft-től, hogy egy komoly aszfalt réteget húzzunk, ezt tudjuk, hogy nagyon komoly pénzbe kerül. Mi azért mindent megteszünk,
igyekszünk, hogy az autósok minél gördülékenyebben tudjanak közlekedni. Ezeket a munkálatokat kezdjük el, kárelhárításokat folytatjuk. A betonozott részeknek a helyreállítását, ezeket a felméréseket már megtettük. Folyamatosan tervezem és tervszerűen haladunk előre. Ugye a fő prioritás PCL Kft-nek és a közmunkaprogramnak is az összeolvasztása, ami abban jelentkezik, hogy itt a legfontosabb a vízelvezetés. Ha ameddig a vízelvezetést nem fogjuk tudni itt megoldani, addig ugye a további feladatok is várakoztatnak magukra. Ez egy komoly költség azért megint, azt kell, hogy mondjam. Ennyi irányba mi nem tudunk egyszer elmenni, ezért jó az, hogy a közmunkaprogramban mi nagyon összekapcsoltan tudunk dolgozni. Külön közmunkaprogramban van a vizes árkoknak, a mederlapoknak a gyártása, külön programban van a meglévő és a zöld fűvel vagy földdel borított vízelvezető rendszereknek a karbantartása. Ez egy külön-külön csoport. Mondhatni, három csoport jelentkezik itt Pécelen. A Péceli Integrált Oktatási Központ, a PIOK általános iskolai intézményeiben szeptemberben 5 első osztályt indítanak, tudtuk meg a PIOK új igazgatójától, aki azt is elmondta, hogy a szinte 100%-ban Péceli gyerekek által látogatott intézményeik szinte teltházzal működnek. Itt a központi épületben a közismertebb nevén a Szemere iskola és a vasút másik oldalán a Petőfi Sándor tagiskola. Összesen 5 osztályt szeretnénk indítani. Itt a központi épületben az elmúlt idők tapasztalatai azt mutatják, hogy 3 osztály kerül be iskolázásra, és a Petőfi iskolában pedig 2 osztályt, így jön össze a PIOK szinten az 5 osztály. Ez általános osztály létszám, vagy csökkent, vagy esetleg növekedett a létszám? Elmúlt időszak azt bizonyítja, hogy 5 osztályt mindig tudtunk indítani. Egy picit hullámzó, hogy van, amikor például a tavalyi évben mi már szinte majdnem 4 osztályt kellett, hogy itt a Szemerébe indítsunk, de éppen még 90-nél megárt a tanuló létszám. Egyszer volt, hogy a mostani második évfolyamnál, hogy 4 osztályt indítottunk, akkora volt az igény a leendő elsősök részéről. Vasút másik oldalán a Petőfi iskolának van egy igazi specialitása, az énekzene tagozat. Ez nem csak a PIOK, hanem a városunknak is büszkesége. Ott elsőtől tagozati szinten tanulják a gyerekek az éneket, kórusban is énekelnek, önállóan, de hangszeres zenét is tanulnak. Ez az ő specialitásuk. Mi itt a központi épületben a 3 elsős osztály igazából egyforma kínálatot kap. Természetesen, és ez mind a 2 iskolára igaz, a matematikából, magyarból, informatikából, majd ugye a 4. évfolyamtól kapják a gyerekek a plusz órákat, mert ezt nagyon fontosnak tartjuk, de itt Szemerében 5-től indul igazából a tagozat, az egy angol tagozat, az mindennapos angol tanulást jelent a gyerekek számára. 2 általános iskolában abszolút mértékben dominálnak a péceli tanulószámok. Itt a központi épületben 626-an vagyunk, a Petőfi iskolában 391-23 tanuló van, ez tényleg naponta változik. Itt döntő többségük, tehát 95-6-7%-uk péceli. Mindig vannak azért a környező településről és a 17. leginkább a 17. kerületből tanulóink, akiket vagy az ének tagozat vonz, vagy a szülők itt dolgoznak, és ezért ismerik iskolánkat, és megbíznak bennünk, és szívesen hoznak ide gyerekeket. Tehát még sosem utasítottunk el más település tanulóit, úgyhogy vannak ilyen gyerekeink, de döntően péceliek azok, akik ide jelentkeznek. A 2 iskolának milyen a kapacitása, mennyire mondhatjuk azt, hogy teltházzal működnek? Hát én azt gondolom, hogy szinte teltházzal működünk. Itt ugye mi a gimnáziummal, itt a Kossuth tér hét alatt mi közös intézménybe, közös épületbe vagyunk, és hát 800 és 900 között van a tanuló létszámunk. Pedagógusokkal együtt biztos túllépjük a 900-at is. Nagy nehezen férne el még plusz osztály. Tehát azért 2 éve, amikor plusz egy első osztályt indítottunk, akkor azért némi logisztikai feladatok követték azt, hogy ezt kitaláltuk, vagy engedélyt kaptunk rá, tehát meg kellett teremteni a terem lehetőséget. Még a Petőfi iskolában úgy tudom, hogy egy osztályal most több indulna,
vagy akár jövőre, akkor ott még van azért egy picike kapacitás a gyerekek befogadására. A három intézményért egységesen felelő igazgató pályázatában a szülőkkel történő együttműködést hangsúlyozta, mert ezt kívánja a mindennapok során is megvalósítani. Interjúnkban a korszerűsítési felújítási munkák fontosságáról is beszélt, de azt is elmondta, hogy jó döntésnek tartja, hogy a Klik kezében összpontosulnak a fenntartói és az üzemeltetői feladatok is. Miközben Pécel városa továbbra is támogatja a Piokot. Március 1-től a Piok intézmény vezetője is vagyok, de megtartottam a Szemere iskolát is intézményegység vezetőként. Hát ez egy új feladat, nem egy könnyű feladat, de azt gondolom, hogy azokat az értékeket, amit az elmúlt 5 évben létrehoztunk, hiszen 2011 óta van Piok, ezeket az értékeket szeretnénk megőrizni, és tovább vinni, amennyiben lehet, erősíteni ezt a közös létet, közös programokkal, versenyekkel. Nagyjából ezeket fogalmaztam meg a pályázatomba is, és szeretném, hogyha ezt a kollégákkal és a szülőkkel együttműködve sikerülne meg is valósítani. Nagy előnynek számít, hogy már egy meglévő intézménynek mai napig a vezetője, és ezt kibővíti még két hasonlóval. Természetesen belsős jelölt lett végül is a Piok vezetője. Tehát az, hogy eddig is ismertem a Piok életét, és eddig is voltak közös programjaink, az egy jóval könnyebb feladat. Ahhoz képest, ha kívülről csöppennék ide, akkor biztos, hogy ez egy átláthatatlanság lenne eleinte, de az, hogy 5 éven keresztül együtt is programoztunk, együtt ismerem a kollégákat, ismerem a Petőfi iskolának is, bár ugye ők egy picit kijebb esnek, ismerem a működését, ismerem az eredményeit, az örömüket, a bánatukat. Így azért sokkal könnyebb ez a feladat belülről ezt megoldani, de hát ennek ellenére azért számítok nehézségekre. Például a Petőfi iskolánál azért telbe vannak véve átalakítások, ugye nyílászáró cserék, meg korszerűsítések. Itt a Piok többi intézményében mi a helyzet? Hát igen, a Petőfi iskola a város pályázott és a nyílászárókat, amire nagyon rá van szorulva az iskola, azok hamarosan cserére kerülnek. Mi nekünk ugye új épületnek számítunk 2007 óta, de azért lenne mit most már felújítani, lenne mit kijavítani, és olyan ilyen nagy beruházásra mi nem számíthatunk. De hát egyeztetünk a tankerülettel, hogy mik azok az apró dolgok, vagy esetleg nagyobb dolgok, tehát egy nagy, mondjuk egy nagy általános festés az iskolára nagyon ráférne, főleg olyan terekbe, ahol ez még azért elég komoly feladat megvalósítani az aulánkba a belmagasság miatt, ott nem volt még festés, amióta átadták az épületet. Tehát lenne mit javítani és változtatni, de belátjuk, hogy más iskola a tankerületen belül még rosszabb helyzetben van, és ezt valahogy ütemezni kell, hogy mit tudnak kijavítani. Igazából mi főként helyhiánnyal küszködünk, mint mondtam, majdnem 900 gyerekünk van, és ez 800 főre tervezték annak idején ezt az épületet. Még úgy, ahogy meg tudjuk oldani, de ha komoly osztályszám növekedések lépnének be, ami az elmúlt időszakban volt, hát azért azt is tudni kell, hogy 2011-ben mondjuk a Szemerébe pont 100-zal volt kevesebb gyerek, és 4 osztállyal. Tehát én úgy érzem, hogy az elmúlt időszakban megnőtt az iskola iránti bizalom, és 4 osztályunkkal több lett, tehát most a minden évfolyamon 3 osztály van. Ez természetes, hogy így kitöltöttük a teret. Hát a teremgondok azok mindig vannak, de eddig még meg tudtuk oldani. Január 1-jét ugye a Klik átvette az intézményeket. Milyen az élet a Klikkel? Most egy kézbe került mind a két funkció, tehát nem csak a szakmai munkáért, hanem az épület üzemeltetéséért, takarításáért, gázszámláért, minden egy kézbe van. Várakozó állásponton vagyunk. Én azt gondolom, hogy ezt a döntést motiválta, az egy jó döntés, hogy legyen egy kézbe minden.
próbáljuk meg nem a másikra mutogatni, hogy ez nem fenntartás, ez nem üzemeltetés, hanem most mindenért a Klik felel. Eddig én azt gondolom, hogy teljesen jól működik a dolog. Nyilván nagyon sok nehézség adódik, mindent át kell iratni, mások a szolgáltatók, tehát ezzel nagyon sok munka van most, de úgy érzem, hogy ez be fog állni. Miután a Klikhez tartozik most már az iskola minden nemű ügyes-bajos dolga, az önkormányzata valamilyen szinten megszakadt hivatalosan a kapcsolat, de mégsem. Hát igen, mondhatnám, hogy csak hivatalosan, hiszen kicsit fura, hogy jogilag nem tartozunk a városhoz, de én azt gondolom, hogy az elmúlt időszakban is nagyon jó volt az együttműködés a város és az iskola között, és gyakorlatilag egymásra vagyunk utalva, és a továbbiakban is így lesz. Ugyanolyan szívesen veszünk részt városi programokon, adjuk az iskoláinkkal a városi műsorokat, mint eddig, és egyébként most is támogat bennünket a város, éppen készülünk szervezni a városi alsós vers és prózamondó versenyt, és ennek az anyagi fedezetét az önkormányzat biztosítja. Tehát én azt gondolom, hogy nem kell nekünk elszakadni egymástól, hanem itt Pécelen együtt kell tovább tevékenykednünk azért, hogy minél jobban működjenek a dolgok az iskolába is és a városban is. Az iskola kezdés előtt a szülők sokszor bizonytalanabbak, mint a gyerekek. Egyben azonban megállapodhatunk, mindenki akkor menjen iskolába, amikor arra éretté válik. Megkezdődnek az iskolai beiratkozások időszakai, és én azt gondolom, hogy ilyenkor mindenki, tehát aki eddig nyugodt volt és tudta, hogy mit akar, ilyenkor biztos, hogy mindig elbizonytalanodik valami miatt. Miben tudnak segíteni a szülőknek? Én azt gondolom, hogy most megpróbáljuk áttekinteni, és ezzel az eladással erre szeretnénk leginkább fókuszálni, hogy a törvényi szabályozást, illetve azt, hogy megnyugtatni őket, hogy minden gyerek iskolai retté válik, és a törvény lehetőséget ad arra, hogy ugye a rugalmas beiskolázás meg tudjon valósulni, és mindenki, tehát akkor menjen iskolába, amikor iskolai retté válik. Vannak különleges felvetések, tehát esetleg olyan gondok, amikben a szakszolgálat nagyon is tud segíteni? Én azt gondolom, hogy bizonytalanságok előfordulhatnak. Vannak igen olyan gyerekek, akik bizonyos rizikócsoportba tartoznak, tehát akik például koraszülöttek voltak, bármilyen, tehát hogy a beszédfejlődésük, a mozgásfejlődésük lassabban indult meg. Előfordulhatnak igen, hogy ilyennel is megkeresnek, de csak egyszerűen azzal is megkereshetnek, hogyha az óvoda és a szülő nem ért egyet annak érdekében, hogy a gyerek menjen iskolába, vagy maradjon. Én azt gondolom, hogy egyetlen pedagógus sem mondhatja azt, hogy mi jó és mi nem jó a gyereknek. Ez a szülő felelőssége, hogy ő mit választ. Mi segíthetünk, illetve elmondhatjuk a pro-kontra érveket, hogy mi az, de nem választhatunk a szülő helyett, tehát ez a szülő felelőssége. A gyermekeket mennyire lehet felkészíteni ekkora váltásra? Én azt gondolom, hogy a váltást mi felnőttek érjük meg nagyon nehezen. A gyerek számára, tehát ez egy természetes dolog, és akkor valódi iskolai érett a gyerek, amikor ezt a váltást könnyen tudja, akadály nélkül tudja venni. A Maglódi Általános Iskolában új játszóteret szeretnének építeni, de az közel 1 millió forintba kerülne, így a helyi szülői munkaközösség tagjai magánszemélyektől, cégektől várják a felajánlásokat, de az önkormányzat támogatására is számítanak. Az az ötletet kerestük meg az igazgató urat, a szülői munkaközösség arra jutott, hogy a jelen pillanatban lévő játszóudvar, az alsó tagazatnak a játszóudvarát szeretnénk teljes mértékben átépíteni, illetve új játszóteret szeretnénk építeni jelenlegi helyet. Mennyibe kerül egy ekkora vállalkozás? Minimum 5 és 800 ezer forint között, legjobb tudomásom szerint az 1 millió forintos támogatást szeretnénk elérni. Honnan várják ezt a pénzt? Felajánlásokból várjuk a pénzt, magánszemélyek, illetve vállalkozók, cégek felajánlásában, részben az önkormányzatnak a támogatásából. Április 22-én szervezünk egy jótékonysági bált. Lényege az eszem-iszom mulatság mellett a fő támogatás arra zajlik, hogy a teljes befolyt összeg az udvar átépítésére szolgálja. Vannak-e konkrét tervek, hogy
milyen kültéri játékokat fognak oda felállítani? Igen, van konkrét terv, ezt a látványtervben is meg fogja látni a lakosság, már megvan a konkrét látványterv is. A lényeg az, hogy most jelen pillanatban teljes mértékben a föld van, uralkodik az udvaron, hepehúpás, és ezt szeretnénk teljes mértékben betonozni, illetve jelen pillanatban fajátékok vannak, ami nagyon-nagyon régi, mondhatni azt, hogy életveszélyes kezd már lenni, és ezért döntöttünk mi szülők, hogy valamilyen jó kis jótékonysági bál keretében elindítunk egy ilyen kis mozgalmat, teljes Maglód város lakosainak felhívva erre a figyelmet, hogy akik most járnak iskolába gyerekek, illetve akiknek fog majd járni a gyerekei az iskolába, hogy támogassák azért, hogy azt a környezetet, a minimum 6-8 órát a gyerek az iskolában eltöltött idő alatt, hogy jó környezetben tudják teljes mértékben ellenni és játszani. A nyugdíjas kör szervezésében bonyolították le Maglódon azt a kártyaversenyt, melynek ötlete a helyi nyugdíjas egyesülettől származott. A Magházba több megyéből is érkeztek a kártyázás szerelmesei. Nagyon sokat beszélgettünk a klubba, és ugye visszaemlékezésből mindig, hogy az idős emberek a téli időszakban mivel ütötték el otthon az idejüket, és akkor az egyik tagunknak eszébe jutott, hát hogy az ő nagyapja például állandóan kártyáztak. Na most innen indult az ötlet, hogy a fiaink nagyon szeretnek kártyázni, és hogy vergődjenek össze, és ultizzanak. És akkor elhatározás született, hogy hát akkor ultizunk, de a nők körébe ugye az ulti az nem egy olyan játék, amit ők üznének, és akkor a römi jelentkezett mellette. Hát nagyon szeretik, ezt ilyen heti alkalommal minden hétfőn összegyűlünk, és 2 óra hosszát kártyázunk. Most azonban nem csak maglódiak vannak itt. Nem csak maglódiak vannak, ugyanis mi a Pest megyei életet az éveknek tagja vagyunk, és ott egy gyűlés alkalmával felmerült, hogy van olyan lehetőség, hát hogy kártyaversenyt szerveznek, ugye más csoportok, mi még soha nem csináltuk, hát akkor azt mondtuk, hogy ha már ennyi időt rászánunk, akkor mi is vegyünk részt ezen. És tavaly évben jött az ötlet, hogy megrendeztük az első ilyen megyék közti versenyt. Most itt jelenleg hány megyéből vannak, milyen településekről? Pest megyéből jött a mi csoportunk Maglód, Pomáz és Vecsés, Heves megyéből jöttek 60-ból. Akkor jöttek Nógrád, Hajdú-Bihar megyéből, Kabáról, akkor jöttek Nógrád megyéből Kisterenye, Gyöngyöspata és Széchény. Úgy látom, hogy itt szervezett keretek között, itt zsűri van, akkor vannak különböző szabályozó lapok, amiket ki kell tölteni. Lesz egy győztes például? Hát persze, hát azért minden rendezvénynél, ahol ilyen megyék közi, hát válogató verseny, mert ebből aztán országos verseny lesz, amit az életet az évek megrendez, és természetes dolog, hogy ennek tétje van. Hát itt van első helyezett, második, harmadik, csoportba és egyénibe. Na most ezeket ugye a kereteink között, hát egy éremmel és egy oklevéllel jutalmazzuk. Az Országos Kártyaszövetség előírásai szerint a szabályokat itt is be kellett tartani. Persze egy-egy helyi sajátossága ez alkalommal is kiegészült a szabálygyűjtemény. Ulti és a römi versenyeken próbáljuk betartani kártyajátékok országos szövetségének a szabályait. Ez egy kis helyi szokás, néha becsúszhat, de hát az teljesen természetes. Mind az ultiba, mind a römibe régóta kialakult szokások vannak a nyugdíjasoknál is, és hát úgy aránylag kevés vitával leszoktak ezek a versenyek menni. Önnek melyik a kedvenc kártyajátéka? Érdekes módon, én ultizni valamikor nagyon szerettem, akkor még nem voltam nyugdíjas, és volt rá időm. Mióta nyugdíjas vagyok, akkor inkább a verseny szervezéssel, a versenyek vertésével foglalkozom. Amúgy én sakkal foglalkozom komolyabban. Ön egyébként hol lakik, honnan érkezett Maglódra? Hát az ország kicsit távolabbi részén, ajkai lakos vagyok, Veszprém megyéből.
A közbeszerzés lezárult, a kivitelezési szerződést aláírták, a munkaterületet átadták, a kivitelező pedig már el is kezdte a sportcsarnok építésének előkészületeit. Monoron megtudtuk, hogy alapos tervező munka és talajmechanikai felmérések előzték meg a lámpos, vizenyős terület feltérképezését, melyen vákumkutas víztelenítési folyamat vált szükségessé. Miután elkezdte a munkákat a kivitelező, a környék forgalmi rendje is megváltozott. Képviselőtestület kiválasztotta a legjobb ajánlatot tevő jelentkezőt, és ugye ezt követően nyilván az eljárási szabályoknak, illetve a határidők betartása, eljárási szabályoknak a betartásával és a határidőknek a betartásával aláírtuk a szerződést, a kivitelezői szerződést, majd azt követően megtörtént a munkaterületnek az átadása. Így itt most már ugye azt láthatjuk, ahogy birtokba vették a munkagépek a területet, és megindult a Monori sportcsarnoknak az építése. Elhúzódhatott a kivitelezés a hidegnapok miatt, ezt mennyire vették észre a kivitelezők? Ez a téli időjárás azért nem volt annyira extrém, illetve annyira nem húzódott el mondjuk már az építési munkák szempontjából, hogy az jelenleg hátráltatná a munkákat, vagy adott esetben olyan csúszást szenvedett volna ez a beruházás, ami veszélyeztetné a véghatáridőt. Ugye november közepén, november végéig kell ezt az épületet, a Monori sportcsarnokot átadni a kivitelezőnek. Jelenleg nem tudunk ilyen munkáról, és hát most is nagyon szép az idő, úgyhogy nagyon bízunk benne, hogy az eredeti tervek szerint tud majd elkészülni ez a tényleg rég várt létesítmény itt Monoron. Monornak a volt legvizenyősebb területén épül fel ez a sportcsarnok. Azt lehet tudni, hogy ez régen lápos rész volt. Talán ezért is van az, hogy most folyamatosan szivattyúzzák a vizet. Ezzel bizonyára terveztek is. Minden ajánlattevő, aki jelentkezett erre a felhívásra, azok tudták, hogy mire vállalkoznak. Egy igen alapos tervezési munka előzte meg a sportcsarnoknak a kivitelezését, és hát ennek az előkészületnek, a tervezésnek vagy a felkészülésnek a része volt az, hogy egy részletes és egy alapos talajmechanikai szakvélemény készült erről a területről. Nem árultunk zsákba macskát, hogyha úgy tetszik. Ezek a szakvélemények természetesen ismertek voltak, az alapozási tervek és az egész terv, a kiviteli terv is, és az engedélyezési tervdokumentáció ennek ismeretében készült. Valóban most egy úgynevezett vákumkutas víztelenítési folyamat zajlik, amivel ugye a kivitelező leszívja a kívánt mélységre az irányadó talajvíz szintet, és ugye ezt követően kezdődhet meg maga a tényleges alapozási munka. Én azt gondolom, hogy ez a technológiába bele volt tervezve, bele volt kalkulálva. Egyébként lemezalap készül az épület alá, de már csak azért sem gondolom, hogy bárkit meglepetés ért itt a helyszínen, hiszen ugye nem csak, hogy talajmechanikai szakvéleményünk volt, de ugye nem messze itt tőlünk, de még a látótávolságon belül van a Monori uszoda, gyakorlatilag egy a talajviszonyok szinte ugyanazok, és hát az uszodáról ugye azt érdemes tudni, hogy ott azért a medence szint is azért jóval a nulla szint alatt található, és még a medence szint alatt van a teljes gépészeti helység, ahol ugye föl lehet állni olyan magas, tehát ha ott meg lehetett oldani ezt a műszaki problémát, vagy inkább csak kihívásnak nevezem, akkor azt gondolom, hogy a sportcsarnok esetében, ami azért korán sem lesz olyan mély, illetve nem kell az alépítménnyel olyan mélyre lemenniük a kivitelezőknek, ez egy rutin munka kell, hogy legyen. De valóban, hogy ha már utalt rá, hát azért a régi monoriak ismerik ezt a területet, és hát bevallom, még én is ide jártam gőtéket, békákat, meg piócákat fogni, úgyhogy ezt nagyon jól tudtuk, hogy milyen lesz ez a terület. Miután átadták a munkaterületet, megváltoztatták a forgalmi rendet is, hogyan érinti ez a lakosságot? Balassi Bálint utcának azt a szakaszát zártuk le a közforgalom előtt, ami egyébként sem volt magunk között szólva használatban. Az orvosi rendelő és a Lőcsei utca közötti szakasz, ez gyakorlatilag ugye most kiépítetlen lett. Ugye a beruházás keretében, illetve ahhoz kapcsolódva szeretnénk itt majd az új utat megépíteni. Nyilván azt követően lesz rajta forgalom, de eddig azért nem volt jellemző, hogy ezt az útszakaszt használták volna, már csak azért is, mert ugye nem volt mit igazából megközelíteni ezen az útszakaszon, tehát ez az, ami lezárásra került hivatalosan az építési forgalom céljára.
illetve a Balassi Bálint utcának egy további szakasza, az Ady Endre út fele eső szakasza, az, ami a szakrendelő és itt az új rendelőintézet között van. Útnak a jobb oldalán itt megállási tilalmat vezettünk be annak érdekében, hogy ezek a nagy autók, amelyek az építésre érkeznek, és amik az építési forgalmat jelentik, ezek minél könnyebben meg tudják közelíteni az építkezést, és hát nyilvánvalóan ebből a lakosoknak sem legyen a későbbiekben problémája, de tényleg csak a legszükségesebb mértékben próbáltunk, vagy igyekeztünk hozzányúlni a meglévő forgalomhoz. Ennek ellenére természetesen lehetnek fennakadások, és ugye most már látszik, amit szintén sejteni lehetett, hogy azért az Ady Endre út és a Balassi Bálint utcának a kereszteződésénél, ami amúgy is egy forgalmas kereszteződés, hát időnként vannak fennakadások, hiszen ilyen nagy dömperek járnak most gyakorlatilag percenként, és ugye szállítják most éppen a földet az építkezésről. Most miután a termőréteget letakarítják a munkások, milyen műveletek következnek? A következő hetek, hónapok hogyan fognak felépülni? Ugye először is a vákumkutas szivattyúzás történik, ezzel a talajvizet csökkentik le arra a szintre, ahol már meg tudják kezdeni a tényleges alapozási munkákat. Gyakorlatilag kiadta magát most már az épületnek az alaprajza azzal, hogy ugye ezeket a vákumszerelvényeket itt elhelyezték körülötte. Ezt követően az alapozás következik. Egyébként egy úgynevezett próbalapot készítettek a kivitelezők, ugye ez pont azért, hogy felmérjék azt, hogy ha sikerül a vákumkutakkal erre a megfelelő szintre levinni a talajvíznek a magasságát, abban az esetben akkor a megfelelő technológiával tényleg ki tudják-e alakítani azt a teherhordó alaptestet, azt az alapréteget, amelyre utána már az épületet fel fogják építeni, és ugye ezen végeztek különböző ilyen geodéziai vizsgálatokat, amik pozitív eredménnyel jártak, és úgy tűnik, hogy akkor ezzel a lemez alapozási technikával sikerül egy megfelelő alapot építeni ehhez az épülethez. És végezetül nagyon rövid a határidő, ugye évvégéig el kell számolni pénzügyileg is ezzel az épülettel, illetve ezzel a beruházással. Tudják-e tartani a határidőt, hogyan látja? Nyilván ami rajtunk múlik, az önkormányzaton múlik, mindent megteszünk annak érdekében, hogy ez a beruházás határidőn belül megvalósulhasson. Én egyelőre nem tudok olyan akadályról, ami veszélyeztetni a jelenleg eltervezett, és egyébként a szerződésben is rögzített átadási határidőt, tehát még egyszer ennek az épületnek itt 2017 végére, 2017